Sok szeretettel köszöntök mindenkit legújabb videómban, mely egy kicsit rendhagyó, mint látjuk a terepet és a környezetet is, de még nagy kulcsfontossága lesz ennek a videót nézve, ugyanis el fogom mondani, hogy miért is másabb ez a videó, és mire is szeretném felhívni az emberek figyelmét, miért is fontos az, hogy kicsikét másképpen gondolkodjunk ebben a magából teljesen kifordult világban. Ahogy ígértem, ez a videó kicsit más lesz, mint egy megszokott politikusi videó, hiszen itt meg fogjuk mutatni azt az arcunkat is, hogy mi nem csak politikusként, hanem emberként szoktunk általában gondolkodni. Mi nem csak tüntetünk... Mi viszont nem kérünk se kommunista, se covidista diktatúrát! Mi nem csak szükség... munkahelyeket hozunk létre átmenetileg megsegítve ezzel a honfitársainkat, mi nem csak pártvezetőként állunk ki a magyar emberek mellett, hanem magánemberként is ezt tesszük, hiszen elsőként mi emberekként gondolkodunk. A világ önjelölt urai sajnos látjuk, hogy időről időre megpróbálják a társadalmat megosztani, most épp oltott és oltatlanra, és ezzel családtagok, gyerekkori barátok közé vernek éket, és próbálják őket összeúszítani. Mi, akik józanul szemléljük a világot, mi próbáljuk meg kibékíteni ezeket a csoportokat, próbáljunk meg különbség nélkül hozzájuk állni, és most, amikor csak is a saját meggyőződésük miatt tömegek veszíthetik el a munkahelyeiket, mi ettől ne megijedjünk, hanem pontosan erőt merítsünk belőle, és mutassuk meg a közösség erejét, mutassuk meg, hogy senkit nem hagyunk az út szélén. Sokan látják, hogy a világ egy gyökeres változás előtt áll, mi tegyünk meg mindent annak érdekében, hogy ez a változás ne a jelenleg tapasztalható negatív folyamatok alapján következzen be, hanem egy pozitív változás jöjjön el végre a világba. Éppen ezért arra kérem a hasonló gondolkodású embereket, hogy keressék egymás társaságát, keressék egymás közösségét, keressék az alternatívákat, ne hagyják, hogy a hatalom játékszereivé váljanak, ne hagyják, hogy függjenek akár a munkáltatójuk kénye kedvétől, hanem mutassuk meg igenis, hogy össze tudunk fogni, és ennek az összefogásnak igenis igazi ereje tud lenni. A mi népünk rutinos a vészkorszakok túlélésében, ne pont ez legyen az, ami kifog rajtunk. Éppen ezért én arra hívok fel mindenkit, a mi településünk egyébként is híres arról, hogy Cserháthalászra költöztek már a nagyváros zaja elől, költöztek már más faluból azért, mert ott a társadalomban kiilleszkedettek, egyszerűen ellehetetlenítették az életüket, megkeserítették a mindennapjaikat. Fontos, hogy egy kicsit visszatérjünk ebbe a rohanó világba a gyökereinkhez és a régi időkhöz, hiszen nem létezik az, hogy mi csak a Tesco polcaitól tudunk függni, akkor, amikor Magyarország mindig is Európa éléskamrája volt. Arra szeretném felhívni a honfitársaimat, hogy akik reménytelennek érzik a helyzetüket, akik szeretnének valamilyen életmódváltást, ők keressenek minket bizalommal, akár engem személyesen is, hiszen én a saját földemet, a saját tanyámat szeretném most egy közösség szolgálatába állítani, és azt szeretném, hogyha ezzel ahhoz tudnék hozzájárulni, hogy minél kevesebb honfitársam függjön a hatalomtól. A magyar embert tudatosan szakították le az anyaföldtől, most pedig már a normál világtól is megpróbálják elszakítani, hiszen látjuk, hogy egy virtuális világba próbálnak kényszeríteni, ahol persze mindig az a jó, ami számukra éppen megfelel. Éppen ezért, ahogy láthatták is, én megpróbálom az életemet ugyanúgy élni, ahogy az elődeim is élték, megpróbálok ugyanúgy gazdálkodni, ahogy ezt tették az őseim is, és ezzel próbálom meg a függőségemet gyakorlatilag minimálisra csökkenteni, most pedig azt szeretném, hogyha minél több honfitársamnak tudnék ebbe segíteni. Egy szövetkezetet fogok létrehozni annak érdekében, hogy ehhez minél több ember tudjon csatlakozni, és valamilyen formális keretet is adjunk neki, és ebbe olyan embereket várunk, akik a közösség hasznára tudnak lenni, akik mindannyian tudnak valamit hozzátenni ennek a közösségnek a boldogulásához. Mi Hazánk mozgalom sok mindenben egyedüli párt, így miért lenne másként,
ebben is egyedüliek vagyunk, hiszen egyedüliként próbálunk meg emberséggel hozzáállni embertársainkhoz, egyedüliként próbálunk meg segíteni rajtuk a politikai eszközeinken kívül is. Akinek módja és lehetősége van rá, az terjessze ki ezeket a lehetőségeket a honfitársaink nagy részére is, hiszen csak akkor fogunk tudni erősek maradni, hogyha ilyen közösségeket formálunk. A Vas Alberti idézettel zárnám gondolataimat, együtt erő vagyunk, szerte szét gyengeség.